Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Szabó Ernő vagyok, ez itt a második előadásom, amit az emuláció témakörében fogok tartani, és egy nagyon népszerű és ismert számítógépet fogok majd ismét körbejárni. Nem tudom, hogy kinek ismerős a háttérben látható logó, akinek esetleg volt itt gyerekkorában találkozása az Amigával, esetleg napjainkban is rendelkezik vele, esetleg egy készfeltartással jelezheti, hogy ő még mindig mai napig éli ezzel a lehetőséggel. Úgy látom, hogy igen, szép számban vannak azok. Emulátorral is, akár az eredeti vassal is, mert maga a gép az egy ilyen teljesen jól összeépített teljesítménnyel rendelkező, egy nagyon látványos eszköz volt. A 90-es éveknek szerintem egy nagyon meghatározó élményét adta az emberek többségének, akik abban az időszakban éltek, vagy vágytak arra, hogy egy Amigával rendelkezzenek, vagy az újságokban látták, hogy milyen szép képeket tudtak az emberek előállítani az Amiga számítógép segítségével. Ami egy érdekessége volt, nekem is az első találkozásom az volt, amikor a Babylon 5 című sorozatnak kiderült, hogy az első évadát az Amiga számítógép segítségével állították össze, renderelték, és a számítógépes animáció, amit láthatunk abban a filmsorozatban, az kifejezetten az Amigának köszönhetjük, hogy létrejöhetett és elérhetővé tették számunkra. Ami egy érdekesség, hogy itt kétféle logót láthattok a képernyőn. A felső az, amit bevezettek 85-ben Amiga logót, az a Commodore-nak a fejlesztése volt. Az alsó rész az pedig Amerikában volt látható bizonyos számítógépes csomagolásokon vagy dobozokon. Ami még egy érdekesség, hogy a felső az nem valódi logó, ugyanis az Amigán nem volt rajta az a kis színes labda, viszont mivel nagyon fontos szerepet töltött be az emberek életében, ugye az ugráló piros labdát, pöttyös labdát mindenki ismeri, az volt egy nagyon gyorsan elterjedt ilyen demo, ami alapján azt mondtuk, hogy na, ez az, ami megkülönbözteti az Amigát, hogy valós időben ilyen teljesítményre volt képes. Egy rövid áttekintést szeretnék adni nektek arról, hogy maga az Amiga onnan is indult el, maga a vállalatnak egy nagyon érdekes útvonalát láthatjuk. Az elején úgy jött létre, hogy az Atari-tól fejlesztők egy csoportja távozott, és azt mondták, hogy hát nem tudnak egyetérteni azzal a fajta filozófiával, ahol az Atarin belül dolgoztatták őket, és szeretnének egy saját vállalatot létrehozni. Kísértetésen hasonlít egy szoftverfejlesztő csoportra, az Activisionra, ahol szintén az volt a probléma, hogy a kreativitásukat megkötöttnek érezték, és ezért úgy döntöttek, hogy kiválnak az Atariból, és ugyanúgy Atari platformra fejlesztettek, viszont kihasználták a tudásokat, amit az Ataritól szereztek meg. 1982-ben Hi-Toro néven létrehozták ezt a csoportot, és az első prototípuson kezdtek el dolgozni, ez a Lorraine nevet viselte. 1983-ban bekövetkezett egy nagyon komoly válság, ez főleg Amerikában volt jelen, mi ebből keveset érzékeltünk, mert nálunk más sebességben haladt a világ. Amerikában az Atari és az Atari klónok elkezdték letarolni a piacot, ami elvezetett oda, hogy egy gazdasági recesszió alakult ki az informatikai területen, kifejezetten így a konzolgyártás területén. Nagyon sok olcsó, gyenge minőségű játék árasztotta el a piacot, és így nehezebb volt eladni a drágább, jobb minőségű termékeket, és hirtelen megváltozott a bizalom a játékok irányába, a játékfejlesztők és a hardwaregyártók egy olyan helyzetben találták magukat, hogy kénytelenek voltak vagy létszámleépítéssel, vagy költségek visszavágásával, akár a teljes megszűnésig kihúzni ezt a válságos időszakot. Néhány év alatt egyébként sikerült rendezniük ezt az időszakot, viszont ez rányomta a bélyegét erre a helyzetre is. Például az Amiga csoportnak az egyik alapító tagja az jelzáloghitelt vett fel a házra, és olyan szinten probléma volt még mindig a 83-as évszakban ezzel a gazdasági helyzettel, hogy egy másodikat is kénytelen volt felvenni. Amikor megszorultak és eljutottak oda, hogy már nagyon nehezen tudtak volna boldogulni, és mivel az Ataritól váltak ki, megkeresték az Atarit, és azt mondták, hogy éppen egy új rendszeren dolgozunk, egy új fejlesztésen, ez a Lorraine prototípus volt, és hogyha érdekel benneteket, akkor némi támogatás ellenében elsőként szállítanánk nektek ezekből a hardware prototípusokból. Erre azt mondta az amerikai Atari, hogy tessék, itt van $500 millió, és akkor használjátok, és én szeretném megszerezni ezt az előnyt, amit ti hardveretek fog majd biztosítani. Időközben volt egy olyan megegyezés ebben, hogy van egy határidő, amikor el kell készülni ennek a hardvernek, és akkor mikor el kell szállítani az Atarinak. A háttérben történt egy olyan változás, hogy a Commodore cég élén a két vállalat vezetője, Tamriel és Gould egy olyan problémába ütközött, hogy nem értettek egyet a vállalat vezetésével. Tamriel előrefele akart lépni, hogy újabb, modernebb hardvereket próbáljanak meg fejleszteni, ezzel nem értett egyet Irving Gould, és ezért úgy döntött Tamriel, hogy elmegy és létrehoz egy új vállalatot,
ez volt a Tremel Technology Kft., amit létrehozott, és ebben kezdtek el olyan hasonló hardware fejlesztésen dolgozni. A vállalat közben a 83-as válság hatására az Atari vállalat nagyon meggyengült, és a Tamriel Technology, ez inkább ilyen befektetői csoportként felvásárolta az Atarit, és azt mondták, hogy akkor vizsgáljuk át, hogy mi a helyzet itt az Atari házatáján, rakjuk rendbe a dolgokat, pénzügyeket, vágjuk vissza a csapatokból, amit lehet, próbáljunk meg költséghatékonyak lenni, és egy új hardware platformmal elindulni. Ennek hatására derült ki, hogy az Amiga és az Atari között van ez a $500 millió szerződés. Mivel nem akartak az amigások az Atari vállalat vezetésével együtt dolgozni, mert Tamriel már korábban tett náluk látogatást, úgy döntöttek, hogy megpróbálnak másik befektetőt keresni, és egy ilyen kiállítási vásáron próbáltak kilincselni, házalni ezzel a hardware prototípussal. Mivel nem sikerült nekik ez a bemutató, végső elkeserülésükben a Commodore-hoz fordultak, és azt mondták, hogy van nekik egy ilyen hardware, és ez pont kapóra jött a Commodore-nak, mert ők is abban gondolkodtak, hogy kellene valami új technológia, amivel tovább tudnak haladni. Ennek az eredményeképp az lett, hogy megegyezett az Amiga csapat, az akkori még Hi-Toro, illetve a Commodore, hogy kivásárolják őket az Atari alól, megkapja az Atari a $500 millió, és akkor onnantól kezdve a Commodore megkapja az Amiga technológiát. Ez a 1984-ben sikerült véglegesíteni, ezt 84 tavaszán sikerült nyelbeütni ezt az ügyletet, de menet közben egymást perelte az Atari a Tamriel miatt, hogy elvitte a mérnököket a Commodore-tól, ezért azt mondták, hogy a Commodore belső technológiai információit, belső ipari titkokat vittek el, és ezért arra alapozva akarnak új hardware-t létrehozni, és ez kellett volna nekik bizonyítani, hogy ők nem használják ezt a technológiát. A másik oldalról viszont kapóra jött az Amigának a kivásárlása, mert akkor meg vissza tudta perelni az Atari, és azt mondták, hogy hát igen, viszont nekik ott volt egy ilyen megegyezésük. Ez a per lassította a kiadási folyamatot, és hamarabb megjelent az Atarinak a konzolja, és néhány hónappal később az Amiga konzol. Itt már a Commodore International Corporation alatt látható logó, amit itt láttok, ez már az új generáció, amit már a 90-es években csődbe ment, amíg a felvásárlása után volt egy ilyen névvel ellátott logó, csak gondoltam, hogy ezt is így elhelyezem, hogy itt még inkább központban van maga ez a labda. Ez alatt a rövid idő alatt a Commodore mérnökei és az Amiga fejlesztők nagyon termékenyek voltak. Ezen a dián látható az összes olyan gép, amit még az eredeti chipsettel szereltünk, ezt OCS-nek is szoktuk rövidíteni. Egy olyan hardware-t hoztak létre, amely kifejezetten a Motorola processzorokra épített, a Motorola 68000-es processzorokra. Különböző memória konfigurációban, különböző konfigurációban értékesítették ezeket. A legelső modell az Amiga 1000-es névet csak később kapta meg. Először csak Amiga-ként lett kiadva, és utána kapta meg az Amiga 1000-es jelölését. Ez volt a legelső modell, amit bevezettek a piacra. Ezután bevezettek egy olyan stratégiát, hogy megpróbáltak két szegmenst megcélozni, egy prémium kategóriát és egy olcsó alternatívát kínáltak. Ezért az Amiga 2000-es volt a nagyobb teljesítményű, az Amiga 500-as volt a kisebb költségvetésű modell, amit egyszerre vezettek be 87-ben. Ennek az volt az érdekessége, hogy ha valaki megvette az Amiga 500-ast, akkor azon nagyon sok apró játék, amit az Amiga 500-asra fejlesztettek, lehetett futtatni, nagyon sok alkalmazás lehetett, viszont hogyha a 2000-essel rendelkeztünk, az mind az 1000-es, mind a 2000-es modellre kiadott játékokat tudta futtatni. Az 500-asnál nem minden esetben volt igaz, volt néhány olyan játék, ami nem tudta teljesíteni. Ez a következő dián látható Amiga 500 Plus-nál ez további romlást okozott, mert azzal, hogy hoztak egy új modellt, annak sem volt teljes a kompatibilitása az Amiga 500-ason futható játékokkal, legalább 5-6 olyan játékot tudok, ami alkalmatlan volt ennek a futtatására. Ami egy érdekesség volt, még az Amiga CD-TV, ilyen multimédiás, CD-vel ellátott Amiga készülék, ami kifejezetten ilyen szórakoztató elektronikai iparágat célzott. A következő dián ezek azok, amelyek már ECS vagy kiterjesztett képességekkel rendelkező modellek voltak, amely kifejezetten ezek a jelölések, amiket most említek, ez a hangképességre és a videóképességekre vonatkozik. Tehát ez azt jelentette, hogy vagy nagyobb felbontás, vagy több szintet lehetővé ez a modell. Amint látható, az európai és az amerikai piacnak megfelelően az órajel változik a különböző
processzoroknál, attól függően, hogy PAL rendszerre vagy NTSC rendszerre készültek, ám voltak olyan modellek, amelyek egy kicsit így univerzálisabban voltak elkészítve, vagy attól függően, hogy milyen időszakban adták ki. Volt az elején például az Amiga 3000T-nek olyan modellje, ami 30-as processzorral, vagy 0.30-as processzorral, vagy volt olyan, ami 0.40-es processzorral készült, ám mind a két esetben 25 MHz-re volt kalibrálva ez a processzor. Illetve itt az Amiga 500 Plus, amiről az előbb már említést tettem, hogy kompatibilitási problémákat is tartalmazott. Az utolsó sorozat, ez az AA, ez az Advanced változat volt, vagy mostanában már csak AGA néven ismerhetjük. Egy olyan modell volt, ami kifejezetten már azokra a Motorola 68000-es processzorokra épült, amiket költséghatékonyan vagy olcsón tudtak gyártani. Az E betű jelzi ebben, hogy ez a gazdaságos vagy economy modellben készült olcsó változata volt a processzoroknak, amiket felhasználtak. Maga a modelleknek láthatjuk, hogy nagyon sokféle változata jelent meg, ami majd a következő körben igen érdekes lesz, ugyanis az emulációról fogok majd egy kicsit beszélni. Maga a processzor nagyon jó teljesítménnyel rendelkezett, és az Amiga képes volt arra, hogy emuláljon más számítógépes rendszereket. A következőkben szeretném áttekinteni azokat a rendszereket, amiket képesek vagyunk a mai nap például az Amiga számítógépeken emulálni. Kétféle megoldással találkozhatunk, vagy hardveres, vagy szoftveres megoldásokkal. Itt a legelső érdekes dolog, hogy 8 bites Commodore számítógépekre az alábbi emulátorok már léteznek, és ennek a segítségével lehetőség van a Commodore 64-es számítógép emulálására az Amiga számítógépen. Az első két cím, a Go64 és a The C64 Emulator volt a legkorábbi változat, viszont ezeknek nagyon sok problémája van a kompatibilitással, nagyon sok játéknak a teljesítménye gyenge és nem alkalmas a futtatásra. A leguniverzálisabb és a legjobb teljesítménnyel rendelkezik a Vice emulátor. Ha felmegyünk a Vice weboldalára, akkor van egy külön olyan terület a weboldalukon, amit kifejezetten Amiga alapú számítógépekre terveztek, és ez meg is látszódik a weboldalukon, hogy a Motorola 68000-es processzorra készült változat is letölthető, elérhető. Most aki esetleg ismeri az Amiga vonalat, tudja, hogy a 2000-es évek után megjelentek a PowerPC-k. Én ezt a vonalat most kihagynám az előadásomból, és inkább csak a Motorola 68000-es processzorokra helyezném a hangsúlyt. Az Amigán lehetett emulálni két nagyobb, akkoriban vele együtt induló rendszert, az Apple II-est és az Atari ST modelleket is. Itt alul látható egy Atari bővítőkártya, itt hardveresen is támogatták az emulációt. Egyébként ez ugyanúgy igaz az Apple-nél, hogy amikor az emulációt elindították, akkor nagyon sok probléma volt a használatával, és emiatt magasabb a processzor igénye, ott látható, hogy egy 68020-as mikroprocesszort igényel az emulátor maga, és az évek alatt nagyon sokat fejlesztettek a kompatibilitáson, így lehetőség van az Apple II-es alapoperációs rendszert használni, viszont szükség van hozzá egy macOS ROM-ra, hogy lehessen futtatni. A következő rész az pedig egy nagyon érdekes dolog, hogy itt a macOS emulációnál az AMAX és az M-Plant, ez kifejezetten egy hardveres szimulációt vagy emulációt teljesít. Be kellett építeni a bővítőportba egy bővítőkártya, aminek a segítségével hozzá tudtunk férni ahhoz a plusz hardware erőforráshoz, aminek a segítségével a macOS környezetét tudjuk emulálni. Tehát ez már az Apple II utáni rendszereket jellemzi. De a későbbiekben létrejött a Shapeshifter és a Basilisk néven egy olyan projekt, ami kifejezetten már a szoftveres emulációt célozza meg. Ma már a Basilisk 2 az, ami a legelterjedtebb ezen a területen. Egy másik nagy rivális, ami a 90-es évek közepén érte el a csúcsát, az IBM PC és kompatibilis számítógépek piaca. Ha jól emlékszem, akkor 94-95 táján olyan szintű volt az IBM dominanciája, hogy több mint 80% a számítógép eladásokból az IBM PC és annak kompatibilis változatait takarta, és a másik három nagy gyártó, az Apple, a Commodore, illetve a Commodore Amiga és az Atari versenyében osztozkodtak a maradék területen. Amit itt láthatunk, az egy MS-os emulációhoz készült bővítőkártya. A mikroprocesszor vagy egy 8086-os, vagy egy 286-os, vagy egy 386-os processzorral rendelkezett,
és ennek megfelelően tudott emulálni egy DOS-os környezetet, aminek a segítségével lehetett az Amigát úgy bővíteni, hogy magán az emulátor egy ablakban futott a Amiga operációs rendszer felett, és azon belül tudtunk DOS-os rendszereket futtatni. Az Amiga emulációjára áttérnék, tehát az előbbiekben láthattuk, hogy az Amiga számítógépen már tudtunk emulátorokat futtatni. A másik része az, amikor magát az emulátort áthelyezzük a PC-re, és azt mondjuk, hogy mi lenne, ha az Amiga operációs rendszert tudnánk emulálni. A szoftveres megoldások közül ezek indultak el, a Fellow és a Dennis volt a legkorábbi változat. Ők elsősorban az 500-as és az 1000-es modellt célozták meg, és annak a kompatibilitására törekedtek, viszont egy idő után lelassult a fejlődés, és a 90-es évek után volt még egy olyan fejlesztés, amit Commodore PET néven, azt hiszem 2007-ben jelentették meg. Ez egy Android alapú rendszer volt, amikor építettek egy olyan emulációt, hogy képes legyen magát az Amiga eszközöket emulálni. Egy okos telefon képességekkel bírt, amin egy Amiga környezetet hoztak létre, viszont ahhoz, hogy lehessen használni, szükség van egy Kickstart ROM-ra, ami szintén az operációs rendszerhez kötődik. Az utolsó elem ez az Unusable vagy Universal Amiga Emulator, ezt a leggyakrabban csak a mozaik szavak alapján szokták azonosítani, viszont ennek volt egy több néven átívelő története. Legelső kiadás volt az Unusable, de egy időszakban, amikor elkészült a Unixos változata, illetve Linuxokon futható változata, akkor ezt lecserélték, és lett a Unix Amiga Emulator, és mostanában már a legújabb neve az a Univerzális Amiga Emulator, vagy Universal Amiga Emulator. Itt a jobb oldalon látható a Linuxos változatnak a konfigurációs felülete, amit az EUAE verzióként szoktak azonosítani, ezen kívül egyébként van még vagy az alkotók, vagy a platform alapján elnevezett változata. Windowsos környezetben például a WinUAE néven találhatjuk meg magát ezt az emulátort. Ha magát az Amigát szeretnénk emulálni, akkor nagyon sokféle eszköz biztosít nekünk ez a platform. Nagyon sok fejlesztésnek köszönhetően már az újonnan fejlesztett hardverek emulációját is behelyezték ebbe a csomagba. Nagyon sokfajta memóriamodellt, hardware elemet, hálózati kártyát tudunk emulálni, és ennek a segítségével felkapcsolódhatunk akár az internetre is, vagy akár merevlezeken tárolhatjuk magát a ROM képeket, és tudjuk használni ezeket. Ami egy érdekessége, hogy a Kickstart ROM file, ez beszerezhető legálisan mai napig, vagy úgy, hogy a Google Play áruházba felmegyünk, és ott van egy ilyen Kickstart ROM gyűjtemény, amit hogyha megvásárolunk, akkor minden változatot, ami elérhetővé tesznek, tudunk használni ilyen emulátorokban. Viszont ami egy kicsit szürke zóna, az maga a szoftvereknek a használhatósága, ugyanis mai napig él rajtuk a szerzői jogvédelem. De ettől függetlenül vannak olyan weboldalak, ahol ezek a szoftverek beszerezhetőek lemezképek formájában. A szoftveres emuláció után a következő lépés az volt, hogy megpróbálták magát az Amiga hardvert létrehozni. Itt egy mini ITX alaplap formátumra láthatjuk felépítve azt az áramkört, amit mini Amigának neveztek el. Ennek az lett volna a célja, hogy megpróbálnak egy nyílt szabványú implementációt létrehozni, és megpróbálják ezeket a fejlesztéseket összehozni, hogy egy platformon minden olyan eszközt, ami szükséges ahhoz, hogy egy Amiga alkalmazást tudjunk futtatni, azt biztosítsa számunkra. Láthatóak a bővítési lehetőségek, csatlakozási lehetőségek, és az egésznek a központjában egy FPGA chip áll. Az első verzióban még a Spartan 3-as FPGA-t használták ennek a létrehozására. A másik a NAT-AMI fejlesztés volt, ami szintén egy ilyen hardveres megközelítést alkalmazott, és nem sokkal a Minimig után jött. A Minimig 2005-ben, a NAT-AMI pedig 2006-ban indult el. A NAT-AMI az a Native Amigának, a natív Amigának a rövidítése, és szintén azt a feladatot tűzte ki célul, mint a Minimig, hogy létrehoznak egy olyan hardvert, ami bárki számára elérhető árban, vagy képességekkel bír. Az utolsó nagy platform, amivel még lehet az amerikai fejlesztések után, átnyergelünk egy kicsit az angol területre, a Raspberry Pi. Ma már a Raspberry Pi 4-es és a Raspberry Pi 400-as és 500-as modellek azok, amelyek nem csak egyszerűen
alkalmasak arra, hogy emuláljuk, hanem megjelenésükben is megpróbálnak közel állni ezekhez a kézi számítógépekhez, mikroszámítógépekhez, vagy olyan eszközökhöz, amelyeket bárhol el tudok helyezni. Tehát például egy képernyő mögé fel tudok szerelni egy Raspberry Pi 4-est egy dobozban, és onnantól kezdve el van rejtve, viszont távolról, billentyűzetről, egérről tudom vezérelni az egészet, és fel tudom úgy konfigurálni, hogy betöltsön egy Amiga környezetet. Ezek a szimulációk, emulációk állnak rendelkezésre jelenleg a területen, amikor Raspberry Pi image-eket telepítünk, akkor ezek letölthetőek, és a Raspberry Pi-re telepíthetőek. Ha megnézzünk egy klasszikus Amiga rendszerben egy teljesítménymérést, akkor láthatjuk, hogy a piros jelzés a Raspberry Pi teljesítménye meghaladja a Motorola 68000-eseknek a képességét, ami miatt egy kicsit be kell konfigurálni, be kell szabályozni, hogy néhány alkalmazással alkalmas legyen a működésre, mert bizonyos esetekben kiesett a szinkronból, vagy nem megfelelő a sebessége. Hasonló probléma volt a DOS-os gépek korai időszakában, ahol a késleltetés a processzor órajelhez volt kötve, és utána annak megfelelően, hogy milyen sebességgel ment a processzor órajel, olyan sebességgel futott a játék is, ami lehetetlenné tett bizonyos játékokat. Notóriusan ilyen volt a DOS alatt például a Karantin, vagy néhány olyan játék, ami kifejezetten ilyen Pascalos delay könyvtárra épült, és rá voltak kötve ezekre a processzor órajelekre. A jövőben majd szeretnék ebben az irányban még további fejlesztéseket, kísérleteket végezni, úgyhogy most a Raspberry Pi és az Amiga kapcsolatát vizsgálom, és remélhetőleg akkor majd a következő alkalommal, tavasszal majd beszámoltok nektek az eredményekről, a tapasztalatokról, illetve szeretném felvenni a kapcsolatot majd az amigásokkal, és beszélgetni arról, hogy milyen tapasztalatokkal rendelkeznek, milyen kihívásokat tartalmaz ez a folyamat, és szeretném majd ezt a dolgot is bemutatni számotokra. Ezzel véget ért az előadásom, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, ha esetleg vannak kérdések, akkor feltehetik most, vagy esetleg az előadás után, amikor van egy kis szabadidő, akkor itt megtalálható leszek a csoportban, és akkor nyugodtan lehet kérdezni, illetve ötletekkel, tanácsokkal felvértezni. Jó. Az Amiga név mi? Az egy spanyol név, a fejlesztők tudtak spanyolul, amikor ezzel foglalkoztak, és úgy gondolták, hogy milyen ötletes lenne, hogyha már úgyis úgy tekintünk a számítógépre, mint egy nagyon kedves barátunkra, akkor nevezzük el őt Amigának, ami barátot vagy barátnőt is jelent, vagy olyan embert, aki nagyon közel áll hozzánk. És akkor az egyes típusokra tudsz hozni egy jellemző felhasználást? Még az egyes modellekre? Igen. Hát, hogy az a 600-as ugye a beépített telefonmodulátor miatt az játék, sima játékokra, egyszerűbb játékokra, Amiga 4000-es, PTP, ilyesmire gondoltam. Meg azt már mondtad az Amiga 4000-es rendelést. Igen. Most így nem tudom, hogy konkrétan mi volt az elsődleges felhasználás, mert nálunk Magyarországon nagyon sok esetben inkább csak játékra használták, illetve használtuk. Igen. Meg a demo színben nagyon sok helyen volt felelhető. Én inkább Amerikában láttam azt, hogy mivel mi nálunk a 89-es 90-es években kezdődő rendszerváltás után kezdtek el bejönni ezek a dolgok, úgyhogy már így felkerült arra a szintre, hogy már az emberek beszélni tudtak róla, illetve beszélgetni lehetett róla. Addigra már nagyon sok olyan dolog lezajlott, ami például minket is kihagyott ebből a dologból, mint például a 83-as gazdasági válság, ami Észak-Amerikát sújtotta, az nálunk nem is nagyon volt érezhető, mert mi egy olyan része voltunk Európának, akit a Szovjetunió, illetve a KGST révén egy kicsit ilyen buborékban éltünk. A KGST piacon volt egy nagyon éles határ, és onnantól kezdve azt mondták, hogy itt van ez a vasfüggöny, itt van ez a határ, aki be akar hozni valamit, annak meg kell nézni a Kokom listán, hogy szerepel-e, ha nem szerepel, akkor beengedték, ha szerepel... C64-es sarca volt 80-as években. Van egy nagyon jó sorozat, a Vakondok, ami a második, a negyedik és az ötödik részben mutatja, hogy milyen volt ebben a korszakban élni, milyen tapasztalatokkal rendelkeznek és hogyan emlékeznek vissza azok, akikkel ezek az interjúk készültek. Az ötödik rész az kifejezetten a Stembex a bélyeget vissza, azt a nevet viseli, hogy megnézték, hogy hogyan működött az adatok cseréje, hogyan tudtuk kijuttatni a vasfüggönyön túlra, Angliába, Németországba a szoftvereinket, illetve hogyan tudtuk meglepni a mérnököket azzal a teljesítménnyel, amit a magyar fejlesztők le tudtak hozni, bár ennek
inkább a 4-es epizód az, ami ezzel foglalkozik a demo színnel, hogy meg tudtuk lepni a mérnököket, azt mondták, hogy 3D-re nem alkalmas a Commodore 64-es, és mi bemutattuk, hogy hogyan kell. Vagy a másik, ami nagyon érdekes, hogy itt maga az Amiga számítógép az nagyon sok embernek egy vágyálom volt, mert a 90-es évek közepén nagyon sokat kellett azért dolgozni, hogy egy-egy ilyen gépet megvásárolhassunk. Például egy 286-os, 386-os számítógép ára 100 000 forint felett volt, tehát például mondjuk 90 000 forintért megvette az ember a monitor, 130-140 000 forintért vettem hozzá egy 386-ost, és akkor, hogyha benne voltak azok a képességek, amire szükségünk volt. És a gép egy hatodáig vett például gyereketi Soundblaster kártyát, tankártyát. Igen. Az Adlib típusú Soundblaster kártyák nagyon elterjedtek voltak, nálunk kevésbé ismertek voltak az MT32-es hangkártyák, mert ott nagyon komplex dolog volt, mert kellett az MT32-es kártya, kellett hozzá egy MPU 401-es, kellett hozzá egy Roland. Bővítő ROM, hogy hívják meg, ramokat kellett még benne, a speckó kiadás volt rá, hangkártyák. Így van. Igen. De az Amigát használták ugye a művészek, a digitális festések, a festészetben a kiváló grafikus miatt, meg a MIDI-t használták, főleg Amerikában, Angliában. Igen, az Atari ESP mellett a leginkább használt MIDI Blast volt, ha jól tudom, igaz? Igen. Illetve nagyon sok mindent köszönhet a PC-s korszak is az Amigának, mert az Amigán indultak el a mod zenei formátumokat támogató programok, így van. És vannak olyan zenekarok is, akik ezen kezdtek el zenélni, illetve mai napig vannak olyan művészek, akik ezen a platformon kezdtek el zenélni, és utána léptek tovább. Illetve a 80-as, 90-es években, ha megnézzük, akkor volt egy ilyen zenei stílus, ami akkor indult el az angol undergroundban, és akkor a 90-es években már az Amigát tudták használni arra, hogy rendesen klubdiszkó zenéket létrehozták, és utána azt játszották a DJ-k. Videoklipekben. Kraftwerknek csak a MIDI-t nyomta, hanem a videoklipet is. Igen. Amikor 4000-es sem, ha jól tudom, igaz? Igen. Michael Jackson egyik klipjében is így össze. Így van, és ugye a mai napig meghatározóak, illetve majd a jövőben beszélgethetünk arról a vonalról is, hogy megjelentek a PowerPC-k, ami már az Amiga operációs rendszernek a 4-es változatát tartalmazta, és onnantól kezdve már ezeket a régebbi rendszereket is tudják emulálni, ugyanúgy és sokkal erősebb. Hazai fejlesztésben voltak 16-es, míg a Primo 8 bites. Nem tudom, mert a Videótonnál voltak fejlesztések, de szerintem lassan haladtunk, nem nagyon. Azt tudom, hogy a Videótonnak a 16-es játékos volt, amikor megjelent a melyik volt? A Genesis vagy a Saturn? És akkor az letarolta a piacot, úgyhogy nem lett hazai Videóton, csak elkezdték a fejlesztést. De aranyálér van a gyűjtők között a fejlesztőbordok, mint a Commodore 64. Igen, abból is nagyon kevés van, de szerencsére létrehozták a Mega 65. Amigában is van ilyen, ami csak a fejlesztői. Arról tudsz mondani, hogy milyen Amiga lett volna? Nem, de vannak nagyon sok olyan projekt, ami menet közben elhasalt, mert csőd közeli helyzetbe került a vállalat, akkor kértek egy csődhelyzetet. Eredeti 3D accelerátort, ami hasonló lett volna, mint a Voodoo, csak programozható videó. Tehát simítős most mint programozható, sédel csak akkor, Amiga lett volna. Igen. Az is elhasalt, sajnos. Igen. Oké, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, szép napot kívánok mindenkinek, jó szórakozást!